Hát nagyon merül a telefonom, de megpróbálom. Ez a Don Quixote, tehát hogy ilyen feeling. Így minden ömlesztve, ez a logója egyébként. Hát itt, amit nem találsz meg, azt nem tudom, hol találod meg. Tehát a kutyáled, de mellett a melltartók, felett a macska játék, mondjuk annak legalább közel van a kutyáled elhez, és így kicsit arrébb jössz, akkor már törölközőbe vagy, de hogyha elfordulsz erre, akkor meg édességbe vagy, és egy kis smink is van azért ott a sarokban, vagyis a középen. Szóval na, ezt meg akartam. Ja, ilyen végül is van otthon is. Ilyen spréskás sütő. Szerintem ez remek ötlet. Egyébként aztán, hát jó, hát ezek ilyen szárító hülyeségek. Hello Kitty is fürdőszobaszőnyeg. Nyuszi is fürdőszobaszőnyeg. Annak is biztos van valaminál valami csán, de nem emlékszem. Aztán hát így minden. Tehát így ezen így végig menni nem fogok tudni. Viszont az a kemény, hogy a 100 jenesbe úgy bevásároltam, hogy ezzel itt lavírozni, manőverezni azért nem semmi. Egyébként nagyon jó és olcsó a serpenyő. Én is Japánba vettem a serpenyőmet. Marble coating-gal van. Jaj, hát ez nem lesz így egyszerű. És akkor így minden. Szóval retro nyalóka, retro édesség, chipsek mindenféle formában és ízesítésben. Spenótos chips is van valahol, de azt most nem tudom, hol van. Aztán a borsó ízű, ilyen chipszerűség, szóval így minden ízű édességet és sósságot képesek a japánok feltalálni. Tehát a 100 yenesbe lefotóztam, van sós, citromos cukorka, meg minden, szóval teljes az őrület és kavalkád, de hát én ezt szeretem. Jaj, ez nagyon jó, ez a banános zöldséges ital, ez az egyik kedvencem, csak már nem akarok már még pluszba cipekedni, úgyhogy inkább azt hagyom. És akkor így jövünk. Ezek mindenféle tengeri herkentyűs, ilyen csipegetni valók, de ezek ilyen sós, hát ilyen sörkorcső, borkorcső. Jaj. Most még jobb, mert most már úgy beszélek a telefonomnak magamba, hogy közben két hatalmas szatyrot cibálok végig az üzleten, de hát most már aztán tényleg hülyén nézek ki. Na, azt mondja, hogy köri, ez kell nekem. Itt a legolcsóbb, 98 ilyen, kuponnal 78 ilyen, és ilyen big, óriási, fat curry. Ez egyébként úgy néz ki, mint a csokoládé amúgy. Lehet, hogy az lesz. Megkérem a kasszást, hogy vigyázzon a szatyraimra, mert ez így nagyon nem lesz jó. Hát így minden van. Ami szem szájnak ingere. Minden, ami létezik. Jaj. Okay. Előre megkevert koktélok. Ezek ilyen csúhájnak hívják őket egyébként. Van köztük, ami nagyon finom, és van köztük, ami kevésbé. Na, hát ez a tipikus japán dolog. A halas virsli, tehát halból készült virsli. Igen, elég durva. Hát megint ilyen tengeri herkentyűs cuccok, mondjuk ez éppen nem, ez kérlek szépen, ez, hogy mondják magyarul, ilyen porc, tehát a disznóhullának az ízület része mindenféle pázban. Igen, hát ilyen is van. Akkor, hát mindenféle italok, majd ezen majd egyszer szándékozom végigmenni, dobozos bor. Dobozos bor. A dobozos bor az egészen konkrétan. Próbálok fókuszálni, de lehet jobb lenne, ha nem nyúlnék hozzá egy pillanat. Oké, szóval ez így működik. Hát eléggé
bajban van a kamera a fókusszal, most nem tudom, mi a baj. Jó, tehát ez van, egyébként hangzavar, tehát ez még semmi, majd az emeletem mi lesz, azt a kavalkádot, azt nem fogjátok elhinni. Na, megyek vissza a kasszához. Remélem lerakhatom a szatyrokat, mert ez így nagyon szar. Сима, что-то он нагадил, скажи, но оно не мотцо, это у кого-то, да, кем-то, что-то. Да, что-то, да, сима, сима,